A bajnokság egyik meglepetés csapata a Color City Kazincz Barcika volt a Soroksárs ellenfele a Merkantil Bankliga 12. fordulójában. Mint ismeretes csapatunk, a hét közepén sajnos kikapott a Magyar Kupában az MB3-as Sopron csapatától. Azon a mérkőzésen szerette volna a kulcsembereit pihentetni Lipcsei Péter, ám ez nem igazán jött össze, majdnem mindenki lábában volt jó néhány játékperc. A soproni mérkőzéshez képest 9 helyen változtatott Lipcsei Péter, egyedül Nagy Olivér és Kékesi Alexander maradt hírmondónak. Az ellenfél középpályájára mindenképp érdemes felhívni a figyelmet, ugyanis Varga József, Lukász és Bódi Ádám személyében 3 igen erős NB1-es múlttal rendelkező labdarúgó kapott szerepet több mint 600 mérkőzéssel a lábukban, így nem véletlen, hogy a Kazincz Barcika jelenleg ilyen előkelő pozícióban áll. A mérkőzést Jakab Árpád vezette, asszisztensei Kis Balázs és Ring Kevin voltak. Azt mindenképpen hozzá kell tennünk a mérkőzéshez, hogy a játékvezető stílusához mind a két csapatnak alkalmazkodnia kellett, ugyanis nem igazán tűrte meg a férfias játékot, minden apró faltot lefújt, és ezért nem volt sokszor folyamatos a játék. A 11. percben pedig egy sajnálatos sérülés, Korozmán Kevint kellett lecserélni, a térdével volt problémája, ezért 10 perc után be kellett állnia Köböl Krisztiánnak, aki az előző mérkőzésen a Sopron ellen gólt szerzett, és a 11-est is nagyon szépen értékesítette, és ez a mozzanat a kulcsfontosságú volt ezen a mérkőzésen, nem sokára kiderül, hogy miért. Néhány perccel később Bódi Ádám készült szabadrugáshoz, rengeteg gólt szerzett már pályafutása során szabadrugásból, így most is elég közel került a gólszerzéshez, de szerencsére a soroksári kapufa kisegített minket, ez a 18. percben volt. Hét perccel később Szabó Máté lövésszerű beadását ütötte ki a mezőnybe Holzer Ádám. 36. perc Bóditon indult az akció, Szabó Máté remek labdát kapott, azonban Kaján ott termett és szépen tanárian szerelte az ellenfelét, majd kiszorította a pályáról is, így mi jöhettünk kirúgással, szép védekezés volt. 41. perc, Nagy Olivér kapott labdát a jobb szélen, beadására érkezett Halma és Lovrencsics is, azonban fel tudtak szabadítani a vendégek. 42. perc Szabó Szilárd szöglete után kifejelték a labdát, azonban ott termett Lovrencsics is visszatette azt Szabó Szilárdnak, aki a hosszú észrevette Halmait, majd egy szabálytalanság Köböl Krisztiánnal szemben, azonban nem csak vele szemben, hanem Kékesi Alexanderral is szabálytalankodtak, és ezt már kiszúrta a játékvezető és 11-est ítélt. Aztán nem volt kérdés, Lovrencsics Balázs természetesen odaadta a labdát Köböl Krisztiánnak, hiszen a Sopron ellen nagyon magabiztosan értékesítette a büntetőt, Lovrencsics pedig ugye sajnos kihagyta az elsőt. Nézzük meg a visszajátszást, hogy mi történt pontosan ott ennél az esetnél. Talán már itt is lehetett volna fújni egy büntetőt, ugyanis Köbölt hátulról Lukász föllökte, majd érdemes Lukász lábát figyelni, kigáncsolta Kékesi Alexandert, és ezért fújta be a játékvezető a büntetőt. A lábak tengerében nehezen lehetett észrevenni, azonban ennél a lassításnál, ha jól figyelünk, látszik, hogy ott bizony ott volt az a láb, és ebben esett el Kékesi Alexander. A kérdés az volt, hogy Fagyas videózott-e a héten, megnézte, hova lőttek Köböl az előző 11-est, és erre már is választ kapunk, ugyanis a válasz az volt, hogy igen, ugyanoda lőtte Köböl, és ezt érezte Fagyas, és hát meg kell hagyni. Óriási nagyot védett, ki se pattant róla. Perc Köböl Krisztián ebből a szögből Sopronban már lőtt egy gólt, így reméltük, most is megzörgeti a hálót. Azonban ez a lövése kicsit középre ment, így azt meg tudta fogni Fagyas. 50. perc, Halmai Ádámnál a labda, Kaján Norbert fölért a támadással, majd szépen ballal előtte az is egy óriási kapufa. Ha egy kicsit beljebb megy, talán nem ért volna le rá Fagyas. Ebből a szögből lehet jól látni, hogy milyen jó kis lövés volt. 50. perc, Szabó Máté próbálkozott egy átlövéssel, fölé célzott. 62. Lukásztól indult az akció, a csapatkapitány Kártik tört a kapunkra, vele szemben Kékesi Alexander védekezett és remekül tette azt, végül még szöglet se következett.
Ez is egy tanári védekezés volt Kékesi Alexandertól. 62. perc, eddig egy-egy kapufa volt mind a két oldalon, azonban ezután, az akció után már a második kapufáját lőtte. A Color City Kazincbarcika Bacsa Benjamin találta el a lécet, a felső lécet. 75. perc, Kártik készített le Vargának, aki középre célzott. Holzer megfogta a labdát. 81. perc, nem az első szabadrugás, amit a kapunktól igen jó távolságban végezhetett el az ellenfél, és ez a távolság, ez bizony lövő távolság volt Bódi Ádámnak. Holzer érezte is, hogy ebből baj lehet, és hát baj is lett, óriási lövés volt. Sajnos meg kell hagyni, mostanában nincs szerencsénk a szabadrugásokkal. A Gyimot ellen is ezzel veszítettünk mérkőzést. A héten szerdán szintén kaptunk egy szabadrugás gólt. Így tehát mondhatjuk, hogy egy kicsit hadilában állunk ezekkel a szituációkkal. De meg kell dicsérni Bódit, hát nagyon erősen és nagyon pontosan lőtt el a labdát. 82. perc, szinte azonnal egyenítettünk egy öngóllal, azonban a játékvezető lökést fújt. Lovrencsics Balázs látta szabálytalannak. Ezután cserékkel próbált frissíteni Lipcsei Péter, azonban ez nem hozta meg a kívánt előrelépést, sőt a 90. percben egy újabb sérülés. Dragoner Filip olyan szerencsétlenül esett, hogy kiugrott a válla, percekig kellett ápolni, már vissza se tudott jönni a hajrára, a mentősök ápolták az oldalvonal mellett, így 10 emberre voltunk kénytelenek megpróbálni egyeníteni, ami sajnos a maradék néhány percben már nem jött össze, így egy kiegyenített mérkőzésen, sajnos egy jó Bódi Ádám lövésnek köszönhetően elvitte mind a 3 pontot a Color City Kazincbarcika, így tehát Soroksár SC, Kazincbarcika 0-1. Ez egy nagyon nehéz mérkőzés volt, ez pontosan erre is számítottunk, hiszen a Soroksár egy jó csapat, jó focit játszik, és ráadásul hazai pályán nagyon erősek, hiszen a megszerzett 14 pontjukból 13-at itthon szereztek, úgyhogy nagyon nehéz mérkőzésen vagyunk túl. Én azt gondolom, hogy lehet, hogy a döntetlen az összkép alapján egy reálisabb eredmény lett volna, de most nekünk kedvezett egy kicsit a szerencse, és nagyon örülünk, hogy be tudtuk gyűjteni ezt a 3 pontot. Az első félidő az nem a miénk volt. Én azt gondolom, hogy ez a hazai mérkőzések közül ez volt a leggyengébb teljesítményünk, és annak ellenére ugye 1-0-ás vezetésre tudtunk volna bejönni, hogyha bemegy a 11-es. Ez nem így történt, viszont a második fél időben ugye mind a két csapat egy lapra tette a dolgokat, és nyilván egy szép szabadrugás góllal nyertek, ezért gratulálni kell a Kazincbarcikának. Hát viszont azért ott a másik fél időben azért nagyon nagy hátszédbe futballoztunk, úgyhogy nagyon nehéz volt itt azért vagy kiegyenlíteni, vagy pedig megnyerni ezt a mérkőzést. Mondom még egyszer, a másik fél időben nagyon egy oldalú volt, hiszen körberugatta a játékvezető a 16-osunkat, tehát olyan faltokat fújt le, minden kétes eset az övéké volt, tehát és hát nyilván egy Bódi Ádám, aki szenzációs rugó technikája van, nagyon eltalálta azt a labdát, ezzel nyertek, úgyhogy nincs más, gratulálni kell. Úgyhogy én inkább azt sajnálom, hogy két játékosom megsérült, ami nagyon fontos lenne erre a következő 3 mérkőzésre.